Ugye azok rá, hogy a lábasra egy koponyafét. Rá kéne tenni egy fedőt, hogy hagyj a báról, hogy jön egy cseppet. Akármilyen most ez nem érted. Ez is tájbor. Na mindenki hozzon egy poharat, mert nem sokára kész van. Gatyaóé az itt van. Mi van? Ó, még vérvörös! A csináltok is, mi? Többség mit művelnek ezt? Semmi. Ha nem örülsz, hogy neked fejezünk. Ha beleraktuk az alapanyagot. Csípős paprikát, Ennyi. cukrot, fahéjat. Meg lespékel. Gyere, táncsolj! Jó, gyerusa, hogy Így volt. Ez nem jobb színe. Hát, olyan dolgok, amikor a kezeket meg a izéket felvitt. De nem, úgy tényleg jobb színe. de tényleg jó. Ilyen cseresztés. Hát, Megyen. úgy tényleg jobb színe. Tudod, mint a megylevesnek olyan észre szaga van. Hát. De tényleg Jó. az szaga, amit a Nem, meglepő. olyan, mint a megyleves. Nagyon. És lehet, hogy nagy jobb. A szarja. Az életben ne látsz. Lehet hozni a poharakat. Na, gyere, bratya, hozzad a poharadat! Várja, patya. Ott van a pincsám. Ahhoz a gatyaó pohár. Ez átom. Mi van? Felül is el szokták zárni? Merő. Vagy csak ő itt elő szokták kell zárni a gázt? Persze. Zárjam el? El van zárva. Jó, van ennyi. Azt kell kijövíteni. Mi van? Bógtam már lejössz megnézni a forró. Mi van? Nem szoktam. Na azt már hagyjad, az már csak mellékes. Látom, mi van? Először a bratyónak szedjél, azt meghallgatjuk a Ahhoz a kommentát. gatyaó poharra. De véleményt mondol róla. Már tegye bele a csukoromba. Te ne nevettél, mi van? Itt nagyon de. Menjen vagy te. Nem készette láttam, hogy mit csinálja. Behalakos a gazdaság. Odaig. Hát, te. Tényleg nyelv kell. Jó. Na milyen? Elfinom. Valami egzotikus, vagy valamilyen szöveget hozzá. lenne. 10-ből hanyas? Milyen? 10-ből hanyas? 10-es skálán hanyas lenne. Mennyiből? 10-esből. Skálán hanyas lenne. 9. Ütős? Ütős? Köszönöm szépen. Hol a másik pohár? Most miért én rám tartod? Hát mert mindenkinek meg fogom hallgatni a beszédjét, a véleményét. Már kóstoltad, Piti? Nagyon vigyázz, kurva. Kóstolt csak? Szalagúvatni kell utána. Az illata jó? Az kurva. Minden jó. Kurva jó. Kurva jó. Mindjárt mondom. Minőségi. Ami jó, az jó. 10-esből? 10-esből hanyas? 10-es skálából. Nálam 9. 9. És itt 10-es skálá. 9 fél. Na jó. Na. Maradt még. Még lehet. Lehet repetázni. Hozok poharat. Ti nem isztok? Én nem iszok. Nem, Én tegnap tudtam. Vezetőbeosztásba vagyunk. Persze. Nekem most Fiátok el. Ezt a bort a kínai császárok itták. Így? És ez a Ezt a bort a kínai császárok itták. Ez a kis rövid, az mi volt? Ez a. Csapásról az öcskű. Ez a fiam. Varjuk és így csináltam. ugyan bratya. Vendég.
Mi? Ez hogy jön be? Marika szóval. Miért? Az az idé, az Fahéj. a fahéj. Ez a bor, ez 3 puttonyos. Az a fahéj, az egész fahéj. Az egész fahéj. Ez a bor, ez 3 puttonyos. Mi? Igen. Azt is raktam bele. Ez azt Ez a vezet, bratyó, ez a bor, ez 3 puttonyos. rosszat vezetni. Kígyót a fizba. Koska przybyła już chwila na stylu. Jó. Mi? Mi? Ne. Mit van? Ne. Bratyó, egy táncot nyomjál már. Bratyói nagy lejtő. Jimmy! Ne. Ez jó. Még egy kicsit. Ha lehet. Akkor én? Ez már hanyadik lesz? Na ez a beszéd. Akkor ezek szerint elég jó lett. Ha mondom, Ettől nem tudna Jaj. ettől nem jön helyre a műszer. Mi? Hát ettől a forradbortól. Szerintem igen. Mit tudom én? Kész még? Jaj, de nagy passzok vagytok. talán még inkább parolunk tovább. Hogy van Cegi? Valami kommentát hozzáfűznél az italhoz? Tudod, és fúznak hozzá. A Na, szellőt a kínaiat taposták. Mi? Lesz kell szállni kínaiak. De ezt a kínai császárok És itták. 60 év felettiek voltak. Igen? Igen. És retkes lábúak. És a kínai császárok itták. lájkold az italt. Mondd meg Marikának, hogy imádom. Az igen? Megmondom neki. Lájkold a forradó. Jöjjön, ígyunk szóra Jött még volt. ma Malika, akkor mondjátok. Ez a mai nap, ez a borkultusz napja. Mit volt? A kedvére gyíknek. Hívja a Marikát? Megfogta. Csinál itt minden. Mert őrült madárnak nem kell valami. Bratyó, vigyed a bor. Hát kis a mi? Már kihűlt. Mi van? Már kihűlt. A mögre melegen tartotta. Akkor a fiúk forradboros partit rendeztek. Igen. Fiál a föld. Kell az Mai exotikum. nap az a borkultusz napja. Mai nap a borkultusz napja. Így van. Én itt vagyok veletek. Ezen Kapsz fel, Zsoli. Ne legyen el. Amiért még? Én itt kém. Kurálni kell, bracsó, az az élet. Mi? A kurelás az élet. Az is. Mert az se jó mindig. Dehogy nem. Minden nap kell. Ha unatkozik az ember, akkor is. Nem bírjalak le. Mindig azt kell. Jó, ne eszem. Megkérdeztek tőle neki dolgot másokkal. Azért már benne vagyok a korban, nem kell elmondani. Benne vagyok, soha nem is tagadtam. De azért még én belevernék a lehetőségbe. Na csinálj. Meg benyalnál, mi? Elnyalnék még. De az hogy művelnéd le? Látod, a helyzet hozzam azt. Igen? Ekkor olyan van vannak, hogy érzed, hogy jó a dologban. Nyúljon bele, amit